Jó, akkor most kérdések lehetnének, mivel a felvételről megy, ezért majd a kérdést elismétlem még egyszer magyarul, meg angolul is elmondom, mert úgy... But we already have one question. Már van egy kérdés. The question was about gold and the dragon. If you could maybe talk about, I don't know if you have time, about dragons and gold. I think that's what we have been doing for the last 3 hours. Well, okay, gold. I'm not quite sure which part. Ez egy vicc kérdés. Igen. I can answer it nevertheless. Okay. Any other questions? Tulajdonképpen nekem az a kérdésem, hogy jól értelmezem-e azt, hogy az arany, mint olyan, nekem egy kicsit szimbolikus is, hogy olyan, mint ha Isten, tehát Jézus mutatná meg a keménységében, a ragyogásában, de hogy a hívő ember mit is kezdhet ezzel. Ez nekem egy nagyon erős tanítás, hogy összeroppanunk alattam, mert ugye tényleg nagy a súlya. Én magam is érzékeltem azt, amikor aranyat vásároltam, hogy mit is hozott nekem. De hogy az a hívő ember mit is kezdjen az arannyal, az, hogy Isten nem véletlenül nem tette ugye a kertbe. Egy picit kérdés maradt számomra az a része, hogy a hívő ember ugye sáfárkodhat azért mégis az arannyal, mint olyan, mert hogy az egy jó fizető eszköz is ugyanakkor. De hogy ott van az ami ugye Salamonnál volt, hogy azért nagyon óvatosnak kellene a hívő embernek is ezzel a gazdagsággal. Tehát a kérdés az, hogy lehet-e sáfárkodni az arannyal? Tulajdonképpen igen. Mint fizetőeszközzel. Vagy hogy hogyan. Igen. Tehát, hogy szimbolikusan meg ezt, hogy ezt jól látom-e, vagy hogy jól lövöm ebben magamnak, hogy közben én agyaltam, hogy kicsit nekem olyan az aranykép, mint Jézus maga. Hogy nagyon erős, nagyon fényes, de az embernek ez nem egy elviselhető test. So, two parts. One is an observation that she wants to ask if she thinks about this correctly. And the second is a question, if you could elaborate more on that. The observation that she had throughout the talks was, is gold something that, could we say that gold is like Jesus, very shiny, very strong, heavy, but something that can overburden you? So is gold like Jesus? And then the question is regards to gold as a instrument for paying as tender. Is it a good thing to, how can you be a good steward of gold? Because she bought gold and she understood the burden of it, but then also, is that something that you can be a good steward of? Or should you desire to be a steward of gold? I think that this is why God created us, so that we are good stewards of whatever God puts in our hands. Azt gondolom, hogy Isten arra teremtett bennünket, hogy jó sáfárai legyünk mindennek, amit a kezünkbe ad. Because, we talked a lot about gold. Sokat beszéltünk az aranyról. And gold is in the Bible a symbol of glory, because it's heavy, it's shiny, it's precious. És a Bibliában az arany az a dicsőségnek a szimbóluma, mert ragyog, ritka és értékes. És but there is, we could say that God sometimes gives us a different kind of gold. Néha Isten másfajta aranyat ad nekünk. Maybe a piece of land. Talán egy kis földdarabot. That we could cultivate. Amit művelhetünk. Maybe grow some potatoes there. Egy kis krumplit művelni ott. Maybe make delicious French fries out of these potatoes. Amiben nagyon finom chipset tudunk készíteni. So that everybody envies our French fries. Hogy mindenki aztán a sült krumplinkra irigy legyen. Because they can taste the love that we put in the potatoes. Mert érzik azt a szeretetet, amit beleraktunk abba a burgonyába. Maybe we can even sell part of the potatoes or French fries.
talán ennek a sült krumplinak egy részét el is tudjuk adni. And we can use the extra money for, well, maybe for something that we need. Talán abból az aranyból, vagy abból a pénzből, amit kapunk, aztán valami olyasmit tudunk venni, amire szükségünk van, Maybe to support our family. hogy a családunkat támogassuk, Or maybe share it with people who really need. vagy megosztani olyanokkal, akik rászorulók. So we don't talk only about actual real gold. It could be, we talk about all kind of resources that God puts into our hands. Ezért a sáfárkodás nem csak konkrétan az arannyal, hanem minden olyan dologgal kapcsolatos, amit Isten a kezünkbe ad. If somebody is really good at teaching, for example, Ha valaki nagyon jó tanár például, jól tud tanítani, that's his gold. az az ő aranya. He can use this gift to teach others. Ezt a képességét vagy ajándékát fel tudja használni, hogy másokat tanítson. I know a very brilliant mathematician, Ismerek egy nagyon brilliáns matematikust, but he's a very poor teacher. aki viszont pocsék tanító. This is not his gift. Ez nem az ő ajándéka. Well, mathematics is his gift. A matematika ismerete az az ő ajándéka. He could become a researcher, Kutató lehetne, but if you have a gift of teaching, maybe you could. de ha, This is the gold that you might want to use to share your blessings with other people. de ha mondjuk jól tudsz tanítani, akkor lehet, hogy ez az az arany, amit meg tudsz osztani más emberekkel. When it comes to Jesus as our gold, I think it's in the book of Malachi. Ha Jézusra gondolunk, mint hogy ő When a mi God, aranyunk-e, Jesus is presented as a winged sun, a sun with wings. akkor Malakiás könyvében van egy említés Jézusról, aki olyan, mint a szárnyas fiú. You know Harry Potter. Sun. You all sun. Ez the sun, or, mint a szárnyra kapott nap, vagy You're szárnyas nap. familiar maybe with Harry Potter. Talán ismeritek a Harry Pottert. Some people say that the Quidditch, that's where she got this idea from. Egyesek a the Little, Yes. és azt mondják, hogy állítólag Rowling azt a kis pici cvikkel, vagy nem tudom, hogy hívják, cikesz, hogy talán Rowling ebből a Malakiás But anyway, könyvéből vette a képet hozzá. When we think about a sun and we attach wings to the sun, De ha valaki rágondol a napra, és hogyha el tudunk képzelni, hogy ennek a napnak szárnyai vannak, well, for sure, sun looks glorious. akkor tudjuk, hogy a nap az dicsőséges. It looks like a shiny ball of gold. Úgy néz ki, mint egy ragyogó aranylabda. So yes, Jesus is presented like this in the Bible because he is full of glory. És Jézust valóban így is bemutatja a Biblia, mert ő tele van dicsőséggel, And he is full of power. és tele van erővel. Can his glory and power overwhelm us? Vajon Jézusnak a hatalma és ereje lehet-e túl nagy teher számunkra? Yes and no. Igen és nem. Yes, if we don't understand the role of Jesus in our life. Akkor, hogyha nem értjük Jézusnak a szerepét az életünkben. Because should we compare ourselves to Jesus? Mert ha magunkat Jézushoz hasonlítjuk, Well, we will always be the losers of the competition, right? akkor mindig mi leszünk a versenynek a vesztesei. And yet the Bible tells us that this should be our ambition to become more and more like Jesus. És mégis azt mondja a Biblia, hogy az egyik célunk az, hogy legyünk minél inkább olyanok, mint Jézus. This is what Ephesians chapter 4, for example, talks about. Erről beszél az Efezus 4. fejezete. Paul speaks there that was the whole point of Jesus, of the Son of God becoming a man. Azt mondja, hogy ez volt Jézus emberi megjelenésének az értelme. So that we don't stay like children forever, Hogy ne legyünk örökké gyermekek, but we mature, we grow up, grow in wisdom.
hanem növekedjünk, felnőtté váljunk, növekedjünk bölcsességben. According to the measure of the fullness of Christ. A Krisztus nagyságának mértéke szerint. So Jesus comes to us like somebody who wants to help us, to assist us, to become more like He is. Jézus úgy jön hozzánk, aki segíteni akar bennünket, fel akar emelni, hogy egyre inkább olyanná váljunk, mint ő. He is our older brother. Ő a mi idősebb fivérünk. And he is a good, wise brother. És ő egy jó és bölcs He fivér. comes to us like to his younger sisters or brothers, and he wants to help us. Olyan úgy közelít bennünket, mint az ő hugait és az ő öccseit, és segíteni akar He bennünket. doesn't felnőni. come and say, look at me and look at you. Nem azt mondja, hogy nézd rám, és ugyan nézd már meg ma. And then he starts laughing at És us. akkor elkezd kinevetni minket. This is not what a good older brother does. Nem ezt csinálja a jó, idősebb báty. He is wise, he is good. Ő bölcs, ő jó. And he also understands that, we can grow only this much within the next year, maybe. És ő tudja azt, hogy kb. Csak ennyit tudunk növekedni a következő évben, He presents some challenge, és kihívásokat ad nekünk, because if there is no challenge, then there is no growth. mert ha nincs kihívás az életedben, akkor nincs növekedés sem. This is the main principles of education. Ez az oktatásnak a fő célja. You need to challenge the kids, the students. If you challenge them not enough, they will get bored. Hogy kihívásokat adni a diákoknak. Ha nem adsz kellő kihívást, akkor unatkozni fognak. If you challenge them too much, then they will just say, I cannot do this. Ha meg túl nagy mércét állítasz fel, akkor meg azt mondják, hogy hát ezt nem tudom But megtenni. he knows how much to challenge us so that we can actually grow. De Isten tudja, vagy Jézus olyan mértékben tud olyan kihívást ad nekünk, hogy azzal éppen növekedjünk. But if we come to Jesus and say, oh, this Jesus, he overwhelms me with his wisdom and power and glory. De ha úgy menjünk Jézushoz, hogy ez a Jézus teljesen nagy, rám nehezedik az ő dicsősége, az ő bölcsessége, az ő hatalma, If we say, oh, I will never become like Jesus. és azt mondjuk, én soha nem leszek olyan, mint Jézus, Well, you won't, but that's a good news, actually. nem fogsz, de ez a jó hír. Sometimes we think about, we die, we go to heaven, and we become perfect people. Néha az a képünk van, hogy meghalunk, a mennybe megyünk, és ott majd tökéletes emberek leszünk. This is not the gospel. De ez nem az evangélium. Because, if we become perfect like God is after we die and go to heaven, what will we do through the rest of eternity? Mert ha olyan tökéletesek lennénk, mint az Isten, amikor föltámadunk, akkor nem fogunk tudni, akkor mihez fogunk kezdeni? But because God is infinite, De mivel Isten végtelen, and actually there is one God but in three persons, és mivel egy Isten van 3 személyben, it means that there will always be room for us to grow in wisdom and in strength and in noble character. és mindig emiatt lesz helye a fejlődésünknek, tudásban, bölcsességben és személyiségben, So karakterben. we shouldn't say, we shouldn't perceive Jesus as our rival. Ezért nem szabad Jézusra úgy tekintenünk, mint a riválisunkra, versenytársunk. we are weak, we are small, we are poor, we will never become like Jesus. hogy kicsi vagyok, gyenge vagyok, lassú vagyok, soha nem leszek olyan, mint Jézus. Because if we have this kind of attitude, then we will sooner or later turn against Jesus. Mert ha ez a hozzáállásunk, előbb-utóbb Jézus ellen fogunk. And we did it already once, right? És ezt már egyszer megtette az emberiség egyszer, This ugye? is exactly why Jesus was crucified. Éppen ezért feszítették meg Jézus. Because, let's say the perfect man, all he did was good, all he said was true. He was an ideal. Hogyha ő, a perfect man, Jesus means the perfect man. Jesus. Mert ugye Jézus volt a tökéletes ember, minden, amit mondott, igaz volt, minden, amit tett, jó volt. And what did we do with him? És mit tettünk mi emberek vele? Because we felt so overwhelmed by his goodness and the nobility
and truthfulness, És mivel mi szembesültünk az ő jóságával, az ő igazságával, az ő nemességével, ez ránk nehezedett, hogy ő milyen nagy. we perceived him as a rival or maybe even as an enemy of, well, whatever life we have constructed. Ezért ellenségként tekintettünk arra az életre, amit mi felépítettünk. And that's Úgymond why- riválisunknak tekintettünk rá. That's why we pushed him out of our lives and Ezért our löktük world. ki az életünkből és a világunkból. Well, with this kind of attitude, Jesus will not help us. Ha valakinek ez az a hozzáállása Jézushoz, hogy ő a rivális, azon nem fog segíteni. But if we perceive him as a loving older brother, De ha úgy tekintünk rá, mint egy szerető, idősebb báty, then we will take all the possible advantage of this relationship with Jesus. akkor minden előnyét megkapjuk ennek a kapcsolatnak Jézussal. That's why I think we should, well, approach Jesus. Yes, he is an ideal, and every ideal, okay, no, differently. I am the ideal, right? Ugye én vagyok az ideál. Én lennék az ideális. I am smart, Okos vagyok, I am cute, cuki vagyok. right? Yes, I am like Arnold Schwarzenegger, olyan erős vagyok, mint Arnold Schwarzenegger. a perfect body, Tökéletes a testem, and here is Attila. és itt van Attila. You know, he doesn't want me to stand. He doesn't want me to stand next to him. Nem akarja, hogy mellettem álljon. Why? Miért? Because he looks at me, Mert rám néz, he looks at my perfect body, ránéz a tökéletes testemre, and he feels ashamed, és szégyenkezik, right? A loser. hogy ő egy loser. Because every ideal judges us, right? Mert minden, amit ideálnak tartunk, az megítél bennünket. Well, but Attila has a choice. De Attilának van egy választása. He can say, well, my body is a really poor shape. Hogy az én hát igen, lehet az én testem nagyon rossz állapotban van. I probably should read twice more books than I do. Talán kétszer annyit kéne olvasnom, mint amennyit olvasok. But, you know, that's actually, it gives my existence some purpose and meaning. Ugyanakkor ez ad egy célt és értelmet az életemnek. Now I know what to do with my life. Most már tudom, hogy mit akarok kezdeni az életemmel. So we have, yes, Jesus is overwhelming because he's so much better, nobler, wiser than we are. Igen, Jézus ilyen szempontból képes úgymond ránk nehezedni, mert annyira végtelenül okosabb és jobb, mint mi. But we should perceive it as an opportunity rather than a threat. De ezt lehetőségként kell kezelnünk, és nem fenyegetésként. When it comes to gold, real gold, I have only a little piece of gold here. Ha pedig a valódi aranyról van szó, And, you csak know, egy pici aranyom it's van not itt, a theological argument. és ez már nem teológiai érv, It's more like a practical argument of a peasant boy. hanem ez inkább egy gyakorlati tanács egy paraszt fiútól. And I spent my first few years on a farm. Az életem első néhány évét egy farmon töltöttem. My father grew up on a farm. Az apám is ott nőtt fel. I mean, we have always been peasants. Mi mindig is parasztok voltunk. And you know, the farm of my grandfather was stolen from him by the Soviets. És a nagyapámnak a farmját a szovjetek elkobozták. He had to start from scratch, És, some 600 kilometers westwards to his original place. és az eredeti lakhelyitől 600 kilométerre kellett újra kezdeni a semmiből. And the point of this short biographical note is this. És a lényege ennek a rövid életrajznak a következő. I know that, you know, it does not always work. It does not always work. És tudom, hogy nem mindig működik, But still it's good to have something that you can put in your pocket, de mindig jó, hogy ha van valami, amit a zsebedbe tudsz rakni, especially if some wicked enemy comes, takes over your house or your land. és hogyha jön egy gonosz ellenség, és elveszi a házadat és a földedet, And then maybe you will be able to exchange it for something that you really need. és akkor lehet, hogy ha van valódi aranyad, akkor ezt el tudod majd cserélni olyasmire, amire szükséged van. I think that
Well, for me, it's in my family, it's World War II that taught us the lesson. A mi családunk életében és számomra ez a második világháború volt, ami ezt a leckét megtanította. It doesn't harm you if you have a few golden or silver coins stored in your house. Soha nem fog kárt tenni benned, ha van egy kis tartalék arany vagy ezüst a házadba elrejtve. I would always choose gold over a Bitcoin. De és mindig az aranyat választanám a bitcoinnal szemben. Because the Bitcoin, you cannot touch it, you cannot smell it. Mert a bitcoint nem lehet megfogni, nem lehet szagolni. You can smell gold. Maybe in Poland. You can touch it and you can even bite it. Az aranyat meg lehet fogni, még bele is lehet harapni. You know, it's something concrete. Olyas valami, ami konkrét. It's like value. Whatever. I forgot the word. Intrinsic. No. It's condensed value. Tehát ez egy sűrített értékmérő. 1 ounce of gold, which is roughly speaking 30 grams. Egy uncia arany, ami kb. 30 gram, I think it's over $2,000 now. az Maybe több, even more than this. az több mint $2000, sőt szerintem sokkal több. It's better to have a coin like this. Not 7,000. Maybe 3,000. But it's a lot of money. Az a lényeg, hogy egy uncia aranyérmében értéke több ezer. Tehát Well, you nagyon have értéke. Bitcoin, but Sűrített. this means érték. that you need to have electricity and internet access. Mert lehet, hogy van bitcoinod, de ahhoz mindig kell internet vagy I know. Somebody will tell you, but you can exchange bitcoins when you have just smartphone to smartphone. És valaki azt mondja, igen, bármikor tudsz bitcoint mobiltelefonnal Well, you still need electricity. venni, de akkor is kell hozzá villamosáram. And whatever, I won't say more about bitcoins, but paper money, it can be burned. A papírpénzt ugye el lehet égetni, Gold and silver exist, whether there is electricity or not. de az arany és az ezüst akkor is működik, ha nincs áram. And it takes much higher temperature to actually melt it, but you cannot burn it. És magas hőfokon lehet ugyan megolvasztani, de nem tud elégetni. My peasant wisdom tells me I would rather buy silver and gold than. Ezért az én paraszti logikám azt mondatja velem, inkább vennék aranyat vagy ezüstöt, Than even the euro notes. mint akár az eurót. Okay, maybe other question? Yes. Maybe there is another question. Valaki Yes. Sir. Kérdezni, hogy beszéltél a bor meg a kenyérről, és hogy sok ilyen keresztény gyülekezetben ez csak bor és csak kenyér. Szimbólum? Csak egy szimbólum, egy engedelmességi, ezt cselekedjük az emlékezetedbe, de mintha te most arról beszéltél volna, ennek van egy ilyen transzcendentális, egy ilyen más is mögött ennek a cselekedet mögött. Jól értettem ezt? Cselekedet vagy a kenyér és a bor mögött? A kenyér és a bor, hát az egész. So you mentioned bread and wine, and in Yes. many churches they only refer to this as something symbolic, but you mentioned something that is more transcendent behind both the bread and wine and the actions of eating. Don't blame me. Ne engem okolj, I didn't come up with this. nem én találtam ki, It was Saint Paul or Apostle Paul. Szent Pál vagy Pál apostol, When he talks about the Exodus in 1 Corinthians 10, amikor az 1 Korintus 10-ben beszél a kivonulásról, first he talks about how everybody who followed Moses out of Egypt was baptized into Moses. azt mondja, hogy mindenki, aki követte Mózest, amikor kivonultak Egyiptomból, Mózes bekeresztelkedett, Including the babies. a babákat is, And then he says, and all the és people who followed Moses, all the people who were baptized into Moses, mindnyájan, akik megkeresztelkedtek Mózesben, they all ate the same spiritual food. ugyanazt a lelki kenyeret ették, What is the food that he calls spiritual? és mi az az étel, amit lelki ételnek nevez? Well, it was the bread from heaven, manna.
ez a mennyből aláhulló kenyér volt, a manna. It was literal manna. Valódi, tehát szó szerinti manna volt. It was like a biological substance. Valami biológiai anyag lehetett. And yet Paul calls it spiritual food. És mégis Pál lelki ételnek nevezi. And then he says, and they all drank from the same spiritual drink. És azt mondja, és ugyanabból a lelki italból ittak. But Paul, what are you talking about? De Pál, miről beszélsz? We all have read the book of Exodus. Mindnyájan olvastuk a kivonulás könyvét. We know that they drank just water. Tudjuk, hogy csak vizet ittak. Water is water. A víz az víz. As a chemist, you should know it. Mint vegyész, ezt tudnod It's kéne. HO2. H2O. H2O. You can synthesize water in a laboratory. És még lehet szintetizálni is a vizet egy laboratóriumban. And nevertheless, he calls it spiritual drink. És mégis azt mondja, hogy ez egy lelki ital volt. And now we ask Paul, what do you drink? What do you smoke? És megkérdezzük Pál apostolt, hogy te mit szívsz? But Paul says, wait, there is more to come. De Pál azt mondja, nem, várj, még van. And says, for they drank from the spiritual rock. It was just a big stone. Azt mondja, hogy mert ők ugyanabból a lelki kősziklából ittak, de hát az csak egy nagy darab kődarab volt. Why does he call it a spiritual rock? Miért nevezi azt lelki kősziklának? And we say, Paul, that's enough. Stop. És azt mondjuk, hogy Pál, most már fejezd be. But he says, wait. De Pál azt mondja, nem. And the rock, do you know who the rock És azt was? mondja, hogy de és ez a kő. Ki volt ez a It was kőszikla? Jesus Christ. Ez a kőszikla Jézus Krisztus volt. And now we say, but we all graduated from schools. És mi azt mondjuk, hogy na jó, de hát mi mindjárt elvégeztük az iskolát, We took course in biology and chemistry. és és mindjárt tanultunk biológiát és kémiát, And we know that there is nothing spiritual about bread or water or wine. és tudjuk, hogy semmi lelki nincs a kenyérben, a vízben vagy a borban. But the Bible says no. De a Biblia azt mondja, nem, So, you know, van. If Paul, according to Paul, they ate spiritual food and they drank spiritual drink, which was bread, manna from heaven, and water from the rock. Ezért ha Pál azt mondja, hogy ők lelki ételt ettek, ami a mennyei kenyér, a manna volt, és a kőből folyó víz, And it was Jesus Christ himself who provided the spiritual food for them. és a Jézus Krisztus volt, aki ezt a lelki ételt elkészített, rendelkezésükre bocsátotta, Then how can we say that in the new covenant, akkor hogy mondhatjuk azt, hogy az új szövetségben, which is a better covenant, ami egy jobb szövetség, this is just a piece of bread. ez csak egy falat kenyér, Basically, you mix flour with összekevered water a lisztet a vízzel, and you can make bread. és csinálsz belőle There is kenyér. nothing spiritual. Mi ebbe a lelki? How about the wine? És a bor? Well, if that was spiritual food and drink for them, I think it is more even so for us. Hogyha a manna és a víz lelki étel és ital volt, mennyivel inkább lelki étel és ital, tehát a kenyér és a bor. Because, you know, the reality of the new covenant cannot be any less spiritual than the reality of the old Mert az covenant. új szövetség realitása nem lehet kevésbé lelki, mint az ószövetség. Well, there is more to this because, you know, Paul says they all ate and they all drank together. Ami persze ennek vannak más vonatkozásai, hiszen azt mondja Pál, hogy mindnyájan együtt ettek, és mindnyájan együtt ittak. And then later, this is why he says, we all who eat the same bread become one body. És ezért mondja, hogy mivel egy kenyeret eszünk, egy test vagyunk. So it's both the elements of bread and wine that are spiritual, Tehát mind az úrvacsora jegyei, amelyek lelki jegyek, but it's also the act of eating them together. de maga az evés folyamata is az. Because we cannot have communion on our own. I cannot do it for myself in my office. Mert nem vehetünk úrvacsorát egyedül. Nem tudok úrvacsorát venni az irodámban. Köszi. Okay. Egyéb kérdés? Yes. But then he will have to translate it.
after Adam and Eve ate from the fruit of wisdom, knowing good and evil, there are punishments. How do you look at these punishments? Are they something that God wants right now also for us to suffer, or those basically all of those can be alleviated, like childbearing with painkillers, the difficulty of labor with automation and robots. So, what do you think about this aspect? Should we have this pain that God inflicted on humanity right now in the modern era, or not? Tehát az a kérdés, hogy azok a büntetések, vagy igen, amiket kapott Ádám és Éva a bűnbeesés után, tehát ezeket ma már tudjuk ellensúlyozni, tehát akár a szülési fájdalmakat fájdalomcsillapítókkal, vagy a verejtékkel szerzett munkát automatizálással, tehát hogy ezek még ma is érvényben vannak-e? Nem, hogy ezeket a büntetéseket, ezeket meg kéne szenvednünk. Ja, hogy meg kéne, igen, hogy meg kéne ez... Ezt Isten úgy szabta, hogy ez így legyen, hogy ezt önkényesen mi leveljük magunktól ezt a szenvedést, vagy nem? Oh, so can we circumvent God and get rid of these punishments on our own? Is that something that we're able to do? Well, this is what Cain wanted to accomplish. Ezt akarta Káin elérni, When he escaped from God, amikor elmenekült Istentől, he built a city. épített egy várost, And we know that in the city, we find the first craftsmen, musicians. és ebben a városban voltak az első kézművesek, első zenészek, And probably also doctors. illetve hangszerek, illetve orvosok. So yes, I think that this is a normal answer to the curse that God put on the land, on the earth. Ez a természetes válasz arra az átokra, amit Isten a földre helyezett, hogy megpróbáljuk megkerülni. We want to escape at least part of the curse. Legalább egy részét el akarjuk kerülni ennek a büntetésnek. By all this scientific studies, engineering and things like this. A különféle kutatási és tudományos területekkel, eszközökkel. I don't think it's bad on its own. Szerintem önmagában ez nem rossz. I think that anybody who had a rotten tooth at least once in his lifetime appreciates the fact that there is aspirin, maybe even naproxen, maybe even tramadol. Akinek valaha életében egyszer fájt a foga, biztos vagyok benne, hogy örült annak, hogy létezik aspirin, vagy még jobb naproxol, vagy még jobb tramadol. Well, thank God for the soap. For the soap. Soap. Hála Isten például a szappannak. Probably soap saved more people lives than any other medicine. Talán a szappan több ember életét mentette meg, mint bármi más gyógyszer. But the problem is that, we need to read the Genesis 3 carefully. De figyelmesen kell olvasnunk az 1 Mózes 3-at. Because basically what God says here, amit itt Isten mond alapvetően, it means that the soil, the ground, will go after us, will be the source of our suffering and curse. Azt mondja, hogy maga a föld az, ami utánunk fog jönni, amelynek az átka bennünket kísérni fog. And then it will bear thorns and thistles. És aztán ez töviseket és thorns and thistles. Igen, és gazt fog hajtani. Well, but what does God mean when he mentions thorns and thistles? De mire gondol Isten, amikor azt mondja, hogy hogy töviset fog hajtani nekünk? Are this just weeds that grow in the field among wheat? Ezek nem csak olyan gaznövények, amelyek ott teremnek az életben? Amelyek a földön teremnek? We know from the Bible that thorns and thistles are symbols of wicked men. Tövist és bogáncsot. És tudjuk a Bibliából egyéb helyeken, hogy a tövis és a bogáncs
gonosz embereket a szimbóluma. Psalm 1 presents a righteous person as a tree that grows on a bank of a river. Az első Zsoltár az igaz embert úgy mutatja be, mint egy fa, amely folyó mellett nő. And it brings a lot of good fruit. És sok jó gyümölcsöt terem. What's the opposite of this? What is a wicked man? De ennek mi az ellentétje? Mi a gonosz ember? Well, a wicked man is like, Psalm 1 calls it chaff, that's blown away by the wind. Az első Zsoltár úgy nevezi, mint polyva, amit elfúj a szél. But in the book of Judges, de a Bírák könyvében we actually find something much more interesting. még érdekesebb képet találunk. You remember there is a story, a fable. Van egy történet ott, amit elmondanak. Where is it? Oh, I'm not in Judges. Why am I in Joshua and not in Judges? It's the, how is it called in the Bible? Ihud. No, the fable, the tale about the trees. Van a Bírák könyvében egy rész, ami a fákról You remember it? The parable of the different trees who want to elect the king. Exactly. Az a példázat, amikor Right. a fák meg akarják a And then királyt all választani. the good trees said, oh, you know what, we have something more important to do than just to sit on the throne. Azt mondják the good trees, or just The good trees. azt mondják a jó fák, hogy jobb dolgunk is van, mint csak ott ülni. It's like a thorny bush that says, okay, I'm ready to become a king. Olyan, amikor azt mondják a jó fák, hogy jobb dolgom is van, mint királynak lenni, olyan lenne, mint hogyha egy gaznövény vagy egy tövis azt mondaná, hogy jó, én most már kész vagyok arra, hogy király legyek. He is the thorn and thistle that we read about in Genesis chapter 3. Ez az a tövés és bogáncs, amiről olvasunk a 1 Mózes 3-ban. When God created Adam, Amikor Isten megteremtette Ádámot, he formed it from the dust of the ground. a föld porából formálta, And then he breathed his spirit into him, and this is how Adam became a living being. és így lett Ádámból, miután belelehelte az életét, élőlény. So we all are a produce of the ground. És mi éppen emiatt we're produce Of the ground. ezért mi mind a föld porának termékei vagyunk. This is why trees and thorns and thistles are pictures of, on the one side, good people, on the other side, bad people. Ezért a fa, a tövis és a bogáncs embereknek a szimbólumai, a jóknak és a gonoszoknak. So, what does it have to do with your initial question? Mi közelnek tehát az eredeti kérdésedhez? Well, as the story of Cain reminds us, all the technological and engineering and scientific development Mindenfajta technológiai, tudományos fejlődés can be a way of escaping this judgment that comes from God on wicked people. lehet ugyan módja annak, hogy megkerüljük azt a büntetést, amit Isten ad a gonoszokra, But it also can be used because, you know, we read there about craftsmen, musicians, and let's call them engineers. és ott olvasunk, ugyanakkor lehet használni arra is, amit ott olvasunk, hogy vannak kézművesek, hangszerészek, és mondjuk Later in the Bible, we find all of this kind of people within Israel, and they are good people. Később ugyanezek a kézművesek, hangszerészek, ott mérnökök ott lesznek már Izrael sorai között, és ezek jó emberek. So the problem is not technological or scientific development. Ezért a probléma nem a technológiai fejlettség, The problem is not that we want to invent new medicine, maybe to soothe the pain of child rearing. és nem az a baj, hogy fel akarunk fedezni egy gyógyszert, hogy a szülésnek a fájdalmát elviseljük. I think that this is all good. Ezek mind jó dolgok. Well, the difference is whether we will use it to bless other people A kérdés az, hogy ezt mások áldására használjuk-e,
or we do it like the wicked Canaanites, we do it to escape God. Vagy azt csináljuk, mint a gonosz kánaaniták, hogy mint a Káin leszármazottai, hogy ezeket csak azért használjuk, hogy Istentől el tudjunk menekülni. It's not the question of technological scientific development, it's the question of usage. Ez nem a technológiai fejlesztés, hanem az, hogy mire használod. Because if we the main fundamental problem after the fall is sin. Mert a fő probléma a bűnbeesés után a bűn. This is why we are like these thorns and thistles. Instead of bearing good fruit, we basically are cursed to each other. Ezért vagyunk mi olyanok, mint a tövis és a bogáncs, ahelyett, hogy áldásai lennének mások életében, egymást inkább áthozzuk. The more technologically advanced the wicked people are, the more harm they can do. Minél technológiailag fejlettebbek a gonoszok, annál több rosszat tudnak másoknak okozni. But if we take the same technological development, scientific development, and put it to good use by good people, this can be a source of blessing. De ha mindezt jó célokra használjuk, akkor az áldásnak lehet a forrása. Okay. That's a short answer. Ez a rövid válasz. Köszönjük szépen. Akkor, That's it? Yes. Okay, thank you very much Köszönjük szépen for your patience.